is 10. Na, most elvileg működnie kellene a hangnak. Jó. Na hát a régi mikrofonomon keresztül beszélgetünk. És akkor elvileg így a játéknak is van hangja. Mondjuk én most attól halkan hallom. Azt meg is nézem, hogy... Itt nem tudok beállításokba menni. Jó, várjátok egy nagyon picit. Come back anytime. Jó, mondjuk így viszont jó. Csak nincsen... Jó, most már látjátok a képet is. Na most kimegyünk egy picit, körbenézzük, hogy így mennyire működik, mennyire jó. Kell-e valamit állítani, egy a pixeles, na, hogy fut? Nincs pixel, na akkor jó. Nekem egy picit megmondom őszintén, a játék élményem csökken, hogy nekem nem tűnik olyan szépnek így a játék, mint amilyen, de igazából ez a legkevesebb, hogyha ti szépen látjátok már minden, akkor én azt bevállalom, hogy saját magamnak egy kicsit. Jó. Megyünk akkor játszani, ott fejeztük be, hogy akkor lejátszok azokat a izéket. Ja, szép. Nektek szép a játék. Akkor így lesz, srácok, ezentúl. Várjatok, majd aztán Petrával is beszélünk. Lejátszok le ezt a géprahamot. Jó, na. Szóval az alapleckét ezt meg tudtuk tanulni abból a szempontból, hogy hogyan kell támadni, mozogni, stb. Jó. Most elvileg lesznek a különböző terepek, amik adnak majd boostot az egyes lényeknek. Ja. I knew I'd make a strike player out of you yet. How about this time I tell you how to use a board's terrain to your advantage?
This one's got all the different terrains you can encounter in a game of Strike. Knowing when and how to use them can mean the difference between victory and defeat. Terrain mainly affects your machine's combat power. As you know, when fighting an opponent's machine, you compare its combat power to yours. The higher your machine's combat power, the more damage you can do. Yeah, it's okay. So finding the right terrain is an essential strategy for overpowering your opponent. Here, I'll show you. Grab that piece to your left and move to attack my machines. Jó, megfogjuk ezt. Now let's take a look at your machine's combat power. Combat power is the sum of a machine's attack power and the value of the terrain it's standing on. Since your machine is attacking, it's using its 2 points of Igen, attack power. alapból 2. It's also standing on forest terrain with a value of 1 point. Add those together, and your machine has 3 points of combat power. My machine is standing on grassland terrain with a value of 0 points. It's also not attacking, which means their attack points aren't in play. So my combat power is 0. Jó, ez This így means oké. your machine can do 3 points of damage. Go ahead and test it out. There you go. Oké. Now, choosing the right terrain doesn't just improve your offense. It can also help defend your machines from attack. Grab your other piece and place it in front of my second machine. Since your machine is attacking, it's using its 2 points of attack power. It's standing on grassland terrain. This terrain has a value of 0. This means your machine's combat power adds up to 2 points. Igen. My machine can't use their attack power since they're defending their position. But they have the higher ground. They're standing on forest terrain, which is worth 1 point. This means my combat power adds up to 1 point. Now, the front of my machine is colored blue. This means that the spot you're about to attack has armor protecting it. Which means my machine gets an extra point, giving it a total of 2 combat power points. If we compare the combat power of both machines, you'll see that you won't be able to do any damage. Whenever you're unable to top an opponent's combat power, you can still choose to attack and break their machine's defenses instead. Go ahead, try it out and see what happens. Jó. Ha, see? When you break a machine's defenses, you can knock it backwards. Sure, both our machines will receive 1 point of damage, but knocking my machine off that terrain makes it more vulnerable to attacks. Not only that, if my machine had been blocked from moving backwards, it would have received an extra point of damage. Aha. And if my machine had been blocked by another one of my pieces, that machine would have received damage as well. Ó, That's why egymásnak breaking a lehet machine's defenses is a great way to lökni. deal damage to several pieces at once. Useful, right? Okay, now go ahead and end your turn. There's still one more thing I want to show you. Jó, szóval ha egymás mögött áll a bábúj, és így nekilökjük, akkor sebződnek mind a 2. Másik részről nézve viszont... Szerintetek... End your turn so we can get Ja, going, nem okay? lehet a tutoriálban más csinálni, mint hogy befegy. All right, as we've seen, the higher the terrain, the more it'll add to your machine's combat power. Aha. However, there are 2 other terrains that work a little differently. This is what we call a chasm. Only flying machines can be placed on those. Ó, valójában But szakadék. it'll take away 2 combat points if you do, so be wary. This is marsh terrain. Landing on it will take away 1 combat power point from most machines. Ó, van szakadék, It'll van also keep your mocsár. machine from moving for the rest of the turn. Here, let me show you. Grab that machine on your left. See? All you can do now is wait for your next turn to move again. Or you can overcharge your machine to get out of there. Aha. You can still attack belelépsz, any akkor nearby vége. enemies so you're not completely helpless.
Well, I think that's enough yammering from me for now. Promise it'll all come in handy next time you play. Azt hittem le kell játszani, de nem. Jó. Ennyi. Géptípusok és képzettségek lecke. Bonyolódik azért, de az alapvető támadás mozgás mechanika, hogy... Bocsánat. Az így oké. Szóval ha támadsz, akkor van támaderőd, de ha védekezel, akkor alapesetben nincs, ha csak olyan terepen nem állsz, ami ad egy plusz támadási zsebzést. Ebből adódóan ugye lehet úgymond védekezni, hogyha a bábréd egymás mellett állnak, és az ellenfél áttöri a védelmedet, neki tudja lökni a másik bábudnak, akkor mindkét bábú sérül, illetve ha mondjuk túl nagy a terepviszony közti különbség, akkor ugye nem tud, vagy hát a falnak lökött hátra, és ezért is sebződik, de nem megy el arról a területről. Ez így okés. Akkor minél magasabb területen vagyunk, annál nagyobb a bónusz. Ez ugye a high grounds igazából előnye. Ez is oké. Illetve van a szakadék, ahol ugye csökkenti a védekezési bónuszunkat. Azaz több sebzést tudunk kapni, nem tudunk benne tovább mozogni, meg ilyenek. Na, ezek lesznek majd egy kicsit nehéz, hogy melyik terep milyen. De nem baj, mert ez szerencsére írja. Here for more tips? Why don't I tell you a bit more about the pieces we used to play? In a normal game, you get to choose which machines you place on the board. Each one is worth a certain number of setup points, and you can spend up to 10 assembling your army. That matches your strategy? Okay. Master. When assembling your army, there are a few things to keep in mind. First and foremost, you can never have more than 4 of the same machine on the board at the same time. With that in mind, most players would choose machines based on how far they can move or how much attack power they have. But a real strike player will be looking at a machine's type and skills. Let's take a quick look, shall we? Pick up that machine on your left. Jó, akkor egy üreg első. Alright, let's talk about the different ways in which a machine attacks its opponents. In other words, its machine type. If you look at your notes, you'll see this machine here is a melee type. You can also tell by the shape of the base the piece stands on. A melee type machine attacks the first enemy within range, and no one else. We've seen this plenty of times, so just move that piece forward so I can show you some more stuff. Yeah. Great, now grab your other machine. Looks like we've got ourselves a gunner type machine here. Lövész. This means they'll only hit the farthest enemy in their attack range. Let's move that machine forward and end your turn so we can take a look at the rest of the pieces. Ahogy sprintben jól tovább tud menni, plusz egy izét. Let's go with this piece first. This is a ram type machine. Attack an enemy with it and it'll push the piece backwards. Van olyan a kérdező, ami öklelő típus, ami neki ront az ellenfélnek, mint egy tank. See, now my machine has taken over your machine's spot on the board. This is a great way to take the advantage away from your opponent if they have the higher ground. Looks like we have one more piece to look at. Now this is a beauty of a piece, a dash type machine. When it attacks, it'll move to the end of its attack range and damage every machine in its path, including your own. Oh. So make sure you take a good look at the board before you send it off to Szóval the mindenkit megtámad, de ahogy you should also make sure it's able to finish its attack on an empty spot. Otherwise, you won't be able to attack at all. Here, I'll show you. Look, it even rotated your piece. A nifty little piece you'll definitely want in your set. If you look at your notes, you'll notice this particular machine has one of the skills I mentioned before. There's quite a few of those, and
We haven't even looked at all the machine types yet. But I'm pretty sure you've got more important things to do, so I made you a list. It's got all the tips and tricks we talked about, too. I think that about does it for now, so if you want to play a real game, just let me know. Jó. Akkor nem tudom mennyire volt világos ez a rész. Ez a rohamozó az egy fos. Azt fúran neki szalad az eneminek, ha át tudja ugorni, meg is fordítja, így hogy pluszba sebez, meg mindenki, aki az útjába kerül, az sebez, de a saját csapattársadat is. Oké, nézzünk egy rendes meccset. Az én köröm. Akkor a bal oldalt látjuk a izét. Ellasszunk ki egyet. Sok helyre nem tudjuk tenni. A sárga ad plusz damage-et. A zöld az semmit. Jó. Board's all yours. Nem. A sima sárga az semmit nem ad. A zöld meg igen. My turn. Okay. Your move, Red. Thank the forge you hit armor. Jó. Time to get serious. Rendben. Ne, eddig nem tudom mennyire világos. Azért léptem ide, mert ez ugye plusz bónuszt ad, ahogy most neki is ez a terület. Viszont ebből, ha ide sprintelek, hoppá, és ezt túltöltöm, levesz majd 2 HP-t, viszont el tudok forgatni, és megtámadom, akkor 3 damage-et ráadok, mert ugye alapból 2 damage, plusz a terület adta 1 damage, így 3 damage, így egyből azt meg tudtam ölni, és akkor ezzel, hát 1 HP-s, szóval ez ugye elég shit. Ezzel pedig visszamozgok ide, és befejezem a kört. Most az enemy 2 dolgot tehet, vagy igen, oda. Jó. Your turn. Ugye 4 HP-ja van, de nem tud támadni. Ebből a szempontból nézve nem vele kezdjük, mindjárt meglátjátok. Őt kiválasztva tudjuk támadni majd őt. Úgyhogy ide mozgunk. Átforgatjuk, megtámadjuk. Ezzel egy 2 damage-et kapott, maradt 2 HP-ja. És akkor ő vele be tudunk sprintelni ide. Megforgatjuk. És nem tudjuk megtámadni? Miért nem? Na mindegy, ezt túltöltjük. Meg megtámadjuk, 2 meghalt. Fair and square. Jó, én azt akartam, hogy ott azt izéljük, töltsük túl, de jó.
Így is jó. Na mindegy, az első rész meg volt. És van közepes, meg nehéz. Meg normál kihívás. És fémszilánkokat ad jutalomba. És mi az, hogy 1/4 tábla teljesítve? Ja, ez a 4 tábla van. Mindjárt kiderül, megnézzük ezt is. This is gonna be fun. Ó, itt már 4 szörny lesz. You're up, Red. Előre ezeket felhelyezzük. Ja, 2-t tudom lépni. Jó. Akkor körönként 2-vel léphetünk. I'm up. Ja, That's it for me. az öklelő az ugye teliben neki szalad egynek. Oké. És ha túltöltjük 2 HP-t levesz, de egyből azt meg is tudjuk ölni. That was brutal. Jó. Eddig okésak vagyunk. Ez az öklelő típus. Ezzel eljövünk. Innét. Hát nem is tudom. Jöjjünk ide. Time to make my move. Jó. Na. Your move, Red. Most kéne azt csinálni, hogy ezt túltöltjük és ide sprintelünk. De ez itt marad. Ezek is itt maradnak. És 5 túltöltjük, van 5 HP-nk, szóval nyugodtan túl tudjuk tölteni. És azt megtámadjuk, és ezzel 3 damage-et rányomjuk. És így 2 HP-s marad. Valószínűleg ezt a lényünket most már én is elveszítem. Ja. De nem baj. Na várj. Ez a öklelőtőpök, azt kell először elintézni. Először is mozgás, forgassuk el, megtámadjuk. Jó, erre ez a baj, és ezért haltunk meg. Maradjon csak itt. Itt az üregásó. Ide hozzuk. Time to get serious. Ouch.
Na, az mondjuk fájt. Hátra lökött, és ugye nem tudtam hátraesni, de plusz damage-et kaptam. Bassza meg, ezt elbasztam. Jó. Próbáljuk újra. Mindenképp ezeket a izéket kell kiütni először. Kopja szarvas mert az túl nagy damage-et ad. Meg azért spórolni kell nekünk is a HP-nkkal. My turn. You're up, Red. Well, that's done now. Jó. Okay, let's see. Oké, eddig nagyon jó vagyunk. Oké. Ez itt nagyon-nagyon-nagyon jó van. Ezzel átjövünk ide. És befejezzük a kört. Ugye kihasználtam azt, hogy a terepviszonytól meg tudjuk támadni, plusz hogy az alapképesség hátra megy. Ugye ez is megvan, oké. Ugye 3 HP-ja van. Nekünk 2. Viszont ez, hogyha besprintelünk ide, elforgatjuk erre, és túltöltjük, igaz, hogy meghal a lényünk, de megöljük a másikat. Így én is kaptam pontot, de ő is. És akkor vele, ha besprintelünk ide, elforgatjuk, túltöltjük, akkor látjátok, alapból 3 damage-ünk van, plusz 1 damage-et kapunk a terepviszony miatt, mert ugye a zöldön vagyunk, így az már ugye 3 damage, 4 HP-ja van, mínusz 4. Ja. Vagyis 5 HP-ja van. És 4 damage-et adunk neki. De mondjuk ezt most nem értettem miért. De jó. Ja, mert oldalba kaptuk, és így nagyobb lett a sebzés. Jó. Neki már csak 1 HP-ja van. Bármit is csinál, neki rip. Elforgatjuk balra, megtámadjuk 1 HP. Puff, hello, szia, Valencia. Megnyertük. Na most egy kicsit jobban odafigyeltem, és meg is van, és kaptunk 75 fémszilánkot. Jó, ez amúgy nem rossz, egy ilyen kis sakkos, dámás valami, nem tudom, ami nem rossz, kicsit gondolkodós, logikai feladvány volt, de amúgy nem rossz, nem rossz. Amúgy ezt megcsináljuk, az még plusz 2 képes képzettségpontot ad. Az viszont megint csak igen jó lenne. Jó, ezt a 2-t majd valamikor megcsináljuk, vagy streamben, vagy streamen kívül. De most haladjunk egy kicsit. Mert végén itt mindenki bealszik a nagy tétlenségbe. Úgyhogy, ja. Come for that beer after all, eh? Here, sit down. Na gyere Petra, így Get a pint in her hand.
Wasn't expecting you to swing by. Since when do I do what's expected? There's that spark. Fire and spit. Tűz és harag. Fire and spit. That's a blast from the bellows. Won't fix the forge, but at least I can forget about my troubles for a while. Like what? Take your pick. Annyira hozzászoktam, We hogy got bodies to bury from the bristlebacks, the work stoppage, Olvin grating the gears about his concession decree. Hey! Weapons off the table! Ah, don't listen to me. Jó van. Nothing a cold brew and knocking some heads together can't fix eventually. Kemény csaj lett ebből a Petrából. Milyen véleményed So about Olvend. Around here, everything's about Olvend. How'd he end up in charge? He got here early, like a squirrel smelling a fat nut. He knew rebuilding Barren Light would need stone and timber. So he jangled purses all over Mainspring, getting investors to front claims on anything in the Daunt that might be worth a damn. Thing is, all the bankers back home know that this is Karja land, and the Sun King can revoke those claims at any time. That's why he's desperate for the magistrate to sign off on a concession decree. This concession decree, what is it exactly? And how would it help Olvend? It's pig diddle, that's what. A writ that would put all Osram claims in the Daunt under Osram law, even though they're on Karja land. It would mean that any existing ore, stone, and timber claims couldn't be revoked by the Karja. No more risk, no more hesitation for investors back in the claim to pour in the shards and expand their business. And since Olvend has a stake in all those claims, it would make him richer than a scrapper in a junk heap. Not to mention Chainscrape would become an Osram municipality, so he could buy enough votes to call himself an elderman. He's a sly old badger, I'll give him that. Figures if he keeps up the pressure, eventually the magistrate will sign. Ez jó is, meg rossz is lenne. Sört és hátul So the bristlebacks in the Daunt. De Underi, mármint jól nem. Mi szoktunk sört. Where did they come from? That's the thing. No one rightly knows. They just showed up one day, rampaging around the valley like they exploded out of a forge. Lost some good people. But I heard talk of some vanguards trying to take them down. Did they come through here? Stopped by briefly for supplies. Olvend was none too pleased. Won't be able to crank it to his advantage once the bristlebacks are gone. But how could bristlebacks in the Daunt help Olvend? 2 words. Concession decree. Since no one knows where the bristlebacks came from, Olvend has taken to blaming the Karja for him. He's hoping to dig up enough old resentments to get a strike going until the concession's signed. This is just his latest attempt. He's been trying to rile up the workers since the day he rolled into town. And people actually believe him? Lots of folks suffered at the hands of the Mad King during the Red Raids. Give him half a reason, they'll blame the Karja for anything. Damn Karja slavers. Okay, mi hozott ide I téged? thought you'd be back in Freeheap. Well, after the big battle at Meridian, I went back. But realized it was running smooth. Didn't need me. Heard about the rebuilding out at Barren Light. Figured they could use another hammer. Been scraping by ever since. You could always leave. And go back east? Nah. I ain't one to leave a lit forge. Besides, someone's gotta be a squeaky wheel for the workers around here. Ja, azért vas. Well, Oké, I mennem have to be kell. going. Thanks for the drink, Petra. I'm glad I stopped by. Anytime, Flamehair. Lánghajú. Jó, csak meg vörös vagyunk. Na nem baj, nem baj. Oké. Mi csapassunk szét egy-két robotot. Itt ki tudunk épni? Szerintem ki. Valahol volt egy hátasom. Azt már nem fogjuk megtalálni. Mi ez a...
after me! The bristleback's gonna run him down. Get to safety! Shoulder to shoulder, Osram! Dead? Back the forge. Get inside until it's safe. Don't have to tell me twice. Jó. Hol tűnt a izé? Ez abból lehetne? Hátos. Jó. Looks like some sort of quarry. Tudnánk nézni a rájrákat is, meg minden, de... Dad said the bristlebacks were first spotted west of the quarry. I should see if there's anything in the back of the valley. Ja, itt végig tudom vágtázni, hogyha én legyen van. Dead bristleback, by the falls. Now check it out. Majd itt kis pacikám. Looks like it died on impact. Maybe it charged off the cliff up there. I better keep following the trail up. Jó. Gyere, folytatjuk utunkat. Vagy? Jó lesz, gyere. Vagyokat kéne gyűjteni. Kevés hátink van. Gotta be prepared. Másnak a paraszt. Jó lesz az úrban, hát kell majd valakinek. Another dead bristleback? Maybe I can trade this green shine. Jó. Ez is lezoltálni. An old mine. And a lot of broken trees. It's like a stampede went through. Is this where the bristlebacks came from? But how? Unless this cave leads out of the Daunt. A kérdés az, hogy itt a bányában mi van. És mi nincs.
Ezt nem veszük meg. Ott a bányából törtek ki, van bele volt. Okay, let's see where this leads. Le tudom olni. I'll save the extra stock for later. Mindent is felveszek, meg ki tudja. Lehet, hogy majd jól jön valamikor. The old cart tracks collapsed. It looks recent. Guess I'm not going that way. A dead bristleback down there? The cart tracks must have given way under it. So the bristlebacks were in here. He was trying to pull that. Nem tudunk itt menni. Igen, akkor jobb meg, ha nem kell leugranom. Már pedig szerintem igen. There's smoke from deeper in the mine. An explosion? Bristlebacks. I guess they got trapped in here. I'm gonna have to take them out before I can look around. Could blow that up with an acid arrow. Így amúgy tök jobb leszünk. Baszki. Ja. Okay. Better take a look at where the smoke's coming from. Oké. Ez itt tök jó volt. Semmit nem csinált volna.
Vajon lehet ott fönt valami? Szerintem nem, de... Most lehet oda fölmászni. There's a lot of smoke. Looks like the mine runs pretty far back. Ó, hogy... Aha. Lehetett volna ilyen. There's a dead end. Bristlebacks must have collapsed these tracks too. Jó. Send this to my stash. Hogy is van? Nem. Elfelejtettem melyik kellett. Ja, minden. There's a lot of blaze down there. Mik ezek a hordók? There's enough blaze here to blast a mountain open. And there's a note on one of the barrels. Ez ilyen robbanó hordó? It's addressed to Oland. Looks like this mine was supposed to be shut down. Oland must have gotten greedy. Kept blasting deeper into the mountain. I should let Javad know what I found. Aha, jó. Most érzem, hogy baj lesz. Nem tudom, csak így So kimenni. Oland was secretly blasting in the mine, trying to squeeze it for all it's worth. Until Bristleback stampeded through. Maybe the explosions blew a way open? But from where? Jó, szóval ezt Ulvon csinálta, hogy elkezdett itt pluszba bányászni. És végül ugye azt eredményezte, hogy az itt lévő zék kiszabadultak innét. Jó. Hallítottak a hátasunkat. Csak közben csekkolom a streamet is, hogy minden oké-e. Nálam itt most... Nem oké-s.
És elkezdődött itt is pixelesedni. Elég szépen. Úgyhogy egy fél pillanat tartunk egy kis szünetet, össze lefrissé, vagyis hát igazából gyorsan ráfrissítek a dolgokra, ezt megnézzük, mert lehet, hogy ez a baj. Ez viszont nem tetszett, hogy jó. Gyerektek nincs kép most. Jó, kellett ez a frissítés, mert kezdett volna elmenni. Ugye kép, észrevettem magamnak így. Viszont hol a hátasunk? Elment volna. Meg egy felé. Jaj. Doesn't look a good die. Ouch. A fejünk van. 136. Gyűjtögessünk még azért, mert később ebben sokkal több fog elfogyni. And it's full of bristlebacks. Ez a legrövidebb útvonal. Mondjuk nem muszáj fájtolni. Tudunk itt a fák közt is. Minden gond nélkül. Hey girl, stay back. It's too dangerous. Komolyan túl veszélyes. You picked the wrong day for sightseeing. Itt néz a izéket, és figyelmet, ez túl veszélyes. Menj már. Jó.
is van egy sörétes háta. Jelen, ez ott lelök. Should use chalk ammo. Jaj. Na, srácok, még csak tartunk egy kis szünetet, ha beértünk. Felkelt a kislányom. Úgyhogy egy fél pillanat is folytatni fogjuk innét. Nem menjetek messzire. Na. Vagyok is, bocsánat. Oké, beszéljünk Javáddal.
Könyvbe csusszan. Savior, what news do you bring? Picked up the bristleback trail by the quarry. Looks like they stampeded out of a mine at the back of the valley. The mine? How could a herd of bristlebacks come from there? I'm not sure, but Ulvin's workers were using explosives to tap the tunnels inside. For the love of Dawn, Okay, I told so, him it wasn't worth the risk. Those tunnels, they run for miles underground, even beyond the Daunt. No, you don't think... That Ulvin's blasting opened up a passage from the other side? Perhaps. Yes, perhaps. If this is true, we need confirmation. An inquiry. So thorough, so irrefutable, endorsed by the Savior. All right, I'll keep looking. Jó, I need to go. megyek is. Of course. If I want to find out where the bristlebacks came from, I need to head further west. Another reason to get the embassy going? Játszunk le gyorsan, ha már itt vagyunk, még egy jelenetet. Én géprohamjátékot, egy kis nyugiságot kell amúgy. Ez már elég nehéz lesz. A gyűjtögető, meg az örökások közelharci. Okay, let's see. Azt mekkorát ugra? Your turn. Seriously? Jó, ezt el kell intézni. Well, that's done now. Nem nagyon értem meg, baszki. I'm up. Ez nagy baj lesz. You're up, Red. Hogy oda fellépett, ezt nekem kellett volna. Hey! Oh, that was the perfect Video. spot. Time to get serious. Your move, Red. That Jó. was brutal.
meghalt. Plusz 2 damage. És ez amúgy öreg első közelharci. One less piece on the board. De legalább ez is meghalt. Úgyhogy neki már csak 3 embere van. Az a baj, hogy nagyon lovas vagyok. Úgyhogy... My turn. 2-nek is. That's it for me. Oké. Na, őt minél hamarabb el kell intéznünk. I was hoping you wouldn't do that. Tudnám. Elfordítom erre, és megtámadom, és látjátok, a másik sérül. You are on a roll. Igen, na, ez jó. És az üregásó. Ha ezt túltöltem, meg tudom őt is ölni, és így legalább nem sebződik további lényem. És ha megtámadom őt, a másik is sérül. Igaz, hogy meghal nekem is, de meghalt neki egy, és még egy másikat is sebeztem. Off the board it goes. Ouch. Jó, nem baj, nem baj. Board's all yours. A single machine Így left. meghalt ő. That ain't good. Elforgatom, megtámadom. És igazából túlterhelhetem, és szintén megtámadom. Most teljesen tök mindegy, bárkit is támad meg. Oké, hogy egy lényem meghal, de a következő támadásra én nyerek. Your move, Red. Now that was a game, even if I lost. Ennyi. Győztem. Easy peasy. És ez meg egy normál kihívás. 2, 4, 6, 7 lénnyel. És ja, 3/4 megvan. Ja, várj.
van adva, hogy még mennyit ér. Ja, igazából 2 szarvas az oké. Jó, nézzük meg így. Here we go. Board's all yours. Hú, ez nehéz lesz. De egyelőre így. Time to make my move. Your turn. Jó. My turn. Bakker. You have to admit, that was impressive. Jó, ez egy kicsit nehéz lesz. Valahogy. One less piece on the board. Okay, let's see.
Ouch. That Mi? was brutal. Mi ez a... Átgorda a saját izét. Nem tudom túltölteni. Off the board he goes. Jó, az megvan. Time to get serious. Ezt kell, eddig egyet vett le. Ouch. Knocked right off the board. Jó. Well, that's done now. Oké, ez megvan. De már csak úgy kéne, hogy a többi is meg legyen. Hey, I like that piece where it was. Ebbe én is meghalok, de ő is meg fog. Remélem. Aha. Well, Spark És megvan a my 7 forge. pont. You have beaten me on every one of my boards. Now that deserves a prize, Jó. I said. Na, nem is kellett, hogy az összeset, mert ugye 7 pontot kell összeszedni. És így 7-3-ra megvertük, jó? Jó. Azt hittem nehezebb lesz, és akkor ki van? Az egész meg van csinálva. És akkor mi? 1/3 kezdőjátékos legyőzve. Aha, itt a izé. Jó. De hát ezek megvannak. Don't be a Jó, stranger. akkor többi városban is lesznek majd ilyenek. Jó. Ahhoz képest jó, ez mondjuk könnyű szint volt. Viszont nem kaptam meg a képzett a pontot. Nem baj, nem baj. Gépkatalógus. Öklelő. Szóval az öklelő csodában előforduló gép, amely természetes nyersanyagokat ás és bioüzemanyaggá alakítja azokat, bár könnyen megriad, védekezik, mielőtt végül elmenekül. Psi feltörések feloldva. Őt ugye fel tudjuk oldani. Ez mondjuk jó. Ugye ez a gyűjtögető. Behelysúlyú. Ugye nem tudjuk feltörni, van ugye az üregásó, őt se lehet. Ő ugye tüssebzést ad, a sörtés hátul. Na várj! Meglovagolható gép, de tau feltörés, és nincs az feloldva. Szóval őt majd meg tudjuk szerezni. A sörtés hátul, és akkor pikával szaladgálhatunk. Meg ugye még van ez a siklófog, ez már ugye nehéz súly, de hát ez egy hatalmas nagy.
És ez ugye nem lehet. Pedig mekkora menő lenne, ki ezt óriás kígyót magaddá. Vagy magadhoz tudnád így. Oké. Valahol titok nyugaton van egy legendás tanácsmester, akit csak kitartónak neveznek, aki méltóan bizonyul rá abban, kiváltságon élők vele gyakoroljanak. Ugye ez a megbízatások, ugye ezt majd meg kell csinálnunk. Te akarsz verem jelét, meg kell a sivatagét, stb. Ezt például a térképen így nem látjuk. Hogy hova kéne. Belegondolva ez ekkora ma durva. Viszont a küldetésből nem ezt akartam. Na, meg. Felfüggesztem, mit csinál? Azt nem értem. Tovább kell vizsgálódnunk, de egyelőre a mutatóró, hogy le van. Jó, hát figyelj, akkor a főküldetést csináljuk. Mert azért nem tudom tovább nyomozni. Kérdés az, hogy én nem úgy megvásárolgatni, de még nem lehet. Don't mind this lot. They smell bad, but they'll do in a pinch. Sister! Jó, nyersanyag használati tárgy, lőszer. Jó. Akkor menjünk. Mert egy gyors mentünk. ...240 méter előtt nem olyan nagy táv. Lefutjuk. Közben úgyis tudom gyűjteni. Szerencsére jó sok fa van itt. Inkább most gyűjtögetek, mint amikor fájtolni kéne. Hold on to this for later. This whole area is rigged with tripwires. Hey! You! Make it worth your while if you kill these scroungers! It's always something. Hold tight! I'll see what I can do! Try luring them into the tripwire. Gyűjtögettem. Tök jó.
cauldrons could teach me how to override these machines. But where would they be? Shocked and locked. That's the last one. What a day. Thank the Forge you showed up. Tripwire's handy. Machine hunting's a youngin's game. Come on over. Let me give thanks proper like. Tök jó. Le voltak rakva ezek a csapdák. Egy kicsit könnyebb dolgom volt. Persze megyek. Kellett a loot. I see you're a practiced hunter. Took you less time to kill those scroungers than vanguards to kill one bristleback. So the vanguards came through here? Yeah, just a bit ago. Down that bristleback, headed south. Yo. Then those scroungers showed up to carve the carcass, as they do. Then another bristleback ran through. I'm telling you, it's crazy around here. So the vanguard went south? Probably. This whole valley is swarming with them. The vanguard seemed dead set on getting rid of them. I see. Okay, hold on there, Red. If you're gonna go chasing across the Daunt, you're gonna want a tripcaster. Not just any tripcaster. One of my make. Free of charge. Workmanship looks solid enough. Gondolom ilyen elektromos izéket. Tweaking the design since I left Chain Scrape. More room to tinker out here and less chance of, well, accidents. Jó. Balesetek láncmarásban. Did something happen in Chain Scrape? More like someone. Let me guess. Olvend. Back when I had a place in town, he took a real interest in my wares. Kept pressing for the Olvend discount. I said no. He didn't like that so much. I can't prove it, but that chuff bucket set my workshop on fire. Felt it best to put some... De szar. Cable car operator told me the bristlebacks just appeared yesterday. Do you know anything about them? How is old Karn? Back in the day, me and him got into all sorts of trouble. There was this one time that... Anything about the bristlebacks? No. Karn said true. He just showed up and ran amok. Lucky for me, I've got you and the Vanguard swooping in time to save my backside.
Jó. Mennem kell tovább. I should get going. Thanks for the tripcaster. While you're blasting bristlebacks, I think I'll head down to the hunting grounds. Did you know they have a tripcaster trial? Come by later if you want to try it out. Maybe. After I get things under control. Akkor lesz ilyen kihívás itt, de szar. Should be able to pick up his tracks with my focus. Ezt saját magunkat is. Sziasztok. A botló drótot aktiváló ellenségek sokkolás sebzést szenvednek, és a sokkolás halmozódik. Nem működjük majd lesz felettük, de amikor halmozódásig van megtelt, az ellenségei rövid időre sokkolt állapotba kerül. Sokkolt állapotban az ellenség nem képes mozogni, és sebezhetőbb a kritikus csapás közelharci támadásokkal szemben. Ne foszkusszal szkennelheted az ellenséget, és láthatod, hogy védettek meg, vagy sérülékenyek a sokkolás elleni támadásokkal szemben. Jó. Hoppá. Tracks. Maybe Aaron's and the vanguards. His bristlebacks are everywhere. Ingyen loot. Szóval refik nem nagyon nézni. Itt fighting. Sounds like someone's putting up a fight. Okay. Another one down! Now this is what I was forged for. No ledgers to fill. No boring mid-afternoon patrols. Just a hammer. Just a fight. Aloy? Aaron! Stay where you are. I'll handle the rest. I should be down. Those bristlebacks have acid canisters on their backs. It should trigger a chain reaction if I hit them with acid arrows.
Ouch, ouch, ouch. Ennyi. Easy peasy. Hey, Lloyd. You might have to meet me halfway here. Ah! Oh. Kell a lú. Jó, szóval a sörétes hátul. Azért meg tudjuk állni. Savas nyilván szóval. És jól megyek. Caught me at my best, as usual. Okay. Well, you did the hard part. I just took care of the stragglers. How bad is it? This? Who needs ribs, huh? Oh. I'm good. I'm good. Huh. Okay, well, I know you didn't come all the way to the Daunt just to watch me get wrecked. So what's the story? I need the embassy to happen, so I can head west. Erend, what I did at the Spire, what we did, it didn't end the threat. It just slowed it down. There's still more to do. Hát van bizony, nem is kevés. Well, that's great. I mean, yeah, not the threat's not over part. That's not so great. Ez igaz. But hey, whatever you're up against, your spear, my hammer, just like old times. Erend, I need the embassy now. I can't wait for you to heal. Couple of days rest, if that. Actually, even if you weren't hurt, what I have to do, it's better if I do it alone. Alone? Now that figures. Erend! I hate to interrupt the romance, but I'm pretty banged up here. Don't blow your blaze, I'm coming. Oh, this just keeps getting better. Huh. Listen, I'll go to Barren Light, get patched up. If you want this embassy to happen, we're gonna need this sun priest, Studious Wadis. Oh, I know him. Again? I'll clear the Valley of Bristlebacks, then send Wadis to Barren Light. I'll catch up with you there. Well, I guess that's sort of like a goodbye. I'm sorry? You? Sorry? Yeah, that'd be a first. Where is this coming from? Hey, just, you know, forget it, yeah. Oh, it's nothing. It sounds like something. All right, fine. Now, after the battle at the Spire, you took off. You left without so much as a handshake. I mean, people like me, we fought and bled at your side, Aloy. You just disappear? What kind of person does that? Jó, ez jogos. Erend, look. I'm sorry it wasn't easy for you when I left. And I know it's not easy now, but what I've been doing... Life on Earth is in danger. And only I can save it. Your life on Earth? Yeah. Everything dies unless I succeed. Well, then let me help. Oh. You can't. There's no machine to fight, no
bad guy to kill, what I've got to do, I can't even explain it. Not even to people I care about. Oh, so much for being useful. Okay, Errand! By the forge. I guess that's my cue. Maybe I should go with you to Barren Light. No, hey, you're needed elsewhere. Obviously. We'll make it without you. I said we're good, Aloy. Oh, Oké. go on ahead. Léghatárt meg kell tisztítanom. Oh, that doesn't sound good. Úgy érzem, lesz pár szörnyéd. Az a baj, tényleg az, hogy lökőre mondjuk így elborozom. What are those Oseram doing out here? Quick! Gotta scrap him before the scroungers get him. Oh, that was charging right at them. For the scrap pile. Your help was timely, Nora. Just get back to Chainscrape before you get yourselves killed. Not with all this salvage lying about. Come on, crew. Back to it. Jó. Látom, hogy tényleg jó sok roncs van itt, amit megértem, hogy fel akarnak használni, mert pénz, meg minden. Well, not worry about running out. Looks like the Oseram decided to put up a fight. One less machine. Those asses fit us for our friends. Look at that thing drop. Another one down. Incoming. Much better. One less machine.
Hopp. Ouch, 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 ouch. Another one down. There. Quarry's safe. Stranger, come on over here. We gotta talk. Over here, girl. I wanna thank you. Mindjárt. Jó. Kaptam képességpontot. Ez se lenne rossz. Ez se lenne rossz amúgy. De nézzük. Jó, ez meg. Hát nem tudom, melyik lenne jó. Ezt miért nem tudom? Én meg kettőbe kerül. És ez mit tud? Az igen. Jó, így jó. Gyorsabban lesz koncentrációnk. Aztán ez is, és akkor fel tudjuk oldani, és akkor a központit is. És majd ezeknek is lesznek külön alfajai. Jó. Már van tehet sem. Oké, várj, nem. Tárlista, ruhák. Szívések szerkesztése. Aha, jó. És
Fegyvert miért tudok betenni? Fegyvert kell fejleszteni ahhoz, hogy bele tudjunk tenni. Jól van. Nem baj. Mi ez? Hátas hívása. Aha, van ilyen is, jó. Szóval, hogyha feltörök egy hátast, azt oda tudom hívni magamhoz, rendben. Ez egy sav, robbanás, gyors utazás. Sokkoló. Fontos fejlesztési nyersanyagok. Szép, azért szereztünk pár új dolgot. Rohamfigurák, ezeket szereztük meg. Agyakszarvú rohamfigura. Kopjaszarv, srites hátó, kérődző, öregásó, préda, és ugye ez volt az új. Oké. Gyűjtető tárgyaknál megint ugye szeret. Pedig ide mutat, hogy valamit összeszedtünk. Akkor nem. Aha, jó, na várjatok, mert ugye... Szóval nézzük. Alapvetően várt Elizabeth Sobek, a Gáját, Revisztét, HD-t megnéztük, Deathferót is, Rostot is, Silence-t is, Fethetetlen marad, Avad a napkirály, Vannássá, Utid, és Eren meg Petre, nem tudom, hogy megnéztük-e, de szerintem nem, mert Erent ugye azt most kaptuk meg. Szóval Erend bátor és talpleesett harcos, aki a leleményes és nagy sörivór oszerem törzsből származik, nővérével Erszával együtt fontos szerepet játszottak a karják körült napkirályának megdöntésében, és segítettek véget vetni a vörös portjaként emlegetett erőszakos támadásoknak és emberáldozatoknak. Az új és jóindulatú napkirály személyes előőrsének tagjaként Erend felkérte előtt, hogy segítsen neki elfogni Darvalt, az oszerem terroristát, hogy az megbűnhődjön nővére haláláért. Eközben megakadályoztak, hogy Darval felrobbantsa Meridiánt, a karják fővárosát. Később Erend viszonozta a szívességet és élő oldalán harcolt Hades ellen fénytetői csatában. Erend hálája élő Eren szoros barátságává vált, olyan személyes adósság érzésével párosulva, amit soha sem lehet igazán visszafizetni. Na, Petret megolvastuk. Ezek még nem tudom miért nem adja be most. Na, de mindegy. Jó. Beszélünk el Csórival. I don't know what Honor's doing out here, but consider yourself owed. We tried to hold off and wait for the vanguard, but one of them bristlebacks charged us. Next thing you know was a full-fledged fracas. Is everyone okay? Mindenki jól van. We lost some good people, but we would have lost the whole quarry without you. Well, at least it's quiet now. Your ears ought to be ringing with a quarry at work, but Chain Scrape's whistle ain't blowing, so we're stuck picking up the pieces. A sheep. You need the whistle to get back to work? Me and my crew were just little cogs out here.
Can't lift a hammer till Olvin blows that thing. Because if we work without his say-so, he'll ban us. And my people have been through enough. Olvin holds that much power? He's got the money and connections to snuff our fires for good. Azt szép. Almost feels like we stood a better chance with the bristlebacks. Azt az Olvindot tényleg majd What are you and your elintézzük. crew working on? We're supposed to be working Olvin's claim, digging out stone to show our barren light. But the work stoppage and the bristlebacks cut us short. Never seen those blasted things in a dump before. Where in Forge Fire did they come from? I'm not sure. At least not yet. Jó. I need to get going. Stay safe. Thanks to you, that might actually be possible today. I think I've cleared out most of the bristlebacks. Chain scrape can get back to work now. I'll go give Olvin the good news. Vladis too. Oké. Then maybe this embassy can finally happen. Össze kell. Egy pillanatra megértem. Mennünk Olvindhoz. Menj már. Tudtunk volna gyors utazni. Ott volt a tábortűz. Menjünk gyorsan vissza. Gyors utazás ingyenes. Igen. Picit gyorsabb. De csak picit. A legjobb, ha csak akkor használod a fókuszkennelést, mikor mozdulatlanul állsz és nem harcolsz. Hát Time to igen, get Olvin ez to blow the oké. whistle, then Vladis to bear light. Oi, you know what we need? Proper survey. Took you long enough! Didn't expect to see you. Still here, I see. Ja, tényleg nem szabadulsz meg. I cleared out all the bristlebacks. Oh, you did? Now that you've recovered from your shock, time to blow the whistle. Oh, there, not so fast. I'll have to send someone out to confirm the kills. Make sure the valley is safe again. Shouldn't take more than a day or two. No. You blow the whistle now. These are innocent Osram lives we're talking about here. Surely the delay... Either you do it now, or I will. I knew you could do it! Friends, gather around. Ajaj, na. The savior of Meridian has done Now it again. what? The bristlebacks are defeated. You. What? Sound the whistle. Chain scrape is open for business. Terrific. Yay. And Olvin has agreed to personally pay every worker their lost wages. Yeah. That's more like it. Yeah. Woo. Aha. Yeah. Ez de szar, beszopta. Yeah. Ezt nem Don't you mondhatnám have meg. an embassy to get to? Yeah, I guess I do. Oké, yeah. Hát ezt megkapta, de amúgy meg is érdemelte. Akkor egy pöcs volt, így teljes mértékben megérdemelte. A kereskedők már elérhetően, vásárolhatsz új felszerelést, feltöltheted a nyersanyagkészletet, és eladhatod a felesleges tárgyakat a kereskedőknél. Eladni kívánt értéktárgyakat, kategóriában lévő tárgyakat mindig biztonsággal eladhatod. Sokféle kereskedő létezik. Az öltök új védelmet nyújtó ruhákat árulnak, a vadászok erős új fegyvereket árulnak, herbalisták értékes főzeteket árulnak, szakácsok képzettség, erősítő élelmet árulnak.
Más kereskedők saját egyedi árukészlettel rendelkeznek, látok a az új kereskedők, ahogy szóval találkozz velük. Oksi. Da. Igen, akkor eddig azért nem tudtunk. Na, először is nézzük. Hoppá. Hogy tudom fejleszteni a fegyvereimet. Ezzel kezdjük. Fegyverfejlesztések. Ja. Köszi. Ez is megvan. Ezt felnyomjuk maxra, amit csak lehet. Lehet, hogy nem tudunk új fegyvert venni. Sört és hátú agyar kellene, de azt nem tudunk. Nem tudtunk szerezni. Jó. Agyar, szarú, agancsa. Hát azt se tudtunk. De nem baj. Nézzünk már. Armor is my trade. Nézzük, van-e valami tök menő. Mennyibe kerül? Fémszilánk. Megvesszük. Ezt is megvesszük. Aztán majd cserélgetjük. Megnézzük, melyik a legjobb ruha. Van ugye a harcos, a vadász, ami most van, meg a simanóra. Jó, hát igazából ez a menőbb. Nem sokba különbözik ettől, de That should offer protection. ez a szépen. Must be someone round here worth talking to. Anything that fits this lucky hammer, man. The shop just opened up, and I've got a backlog of orders. So Eyes up here, sister. I've heard of your adventure. My armor can help. Elbalista. Your health is my business. Várj még. Remedies the train. Kint van. Time to feel the heat. More coal. Hogy? Na várj. Hogy ott fent I van? want to see more steam from that kettle. Én már oké. Na mit árul a herbalista? Herbát?
Jó, hát ez maxon van. Te, mert amúgy Kérlek, a drum figurára jól láttam. Én nem ezt én tudnám eladni. Azt nem akarom. Jó. For that free meal? Go on, peruse my menu. Plusz 20% maximális erő. Ez is jó lenne. Egyelőre jó így. Stealth, power, and protection. What will you choose? Next thing I... Ugye tartalékkészletem, az jó. Ezt ide le tudjuk tenni, de az nem olyan nagy gáz. I'm running around naked with an apple in my mouth and an arrow sticking out of my ass cheek. Brought out only the good stuff for you, Red. Seeing as you got that whistle blowing. Hey, I've been waiting to get my lucky hammer fixed for days. You haven't done anything useful like getting rid of any bristlebacks, though, have you? Take your time. I promise you won't be disappointed. Jó. Na nézzük. Tüzes vadászi. Megvásároljuk. Azért ezt is. Mert megtehetjük. Jó, füstbomba. Két füstbomba lehet, nálunk azt megvesszük. Na várj. Víz, paintshop, nincs itt.
olyan, ami nekünk kellene. Ja. Come back anytime. Now can I get this fixed? I can fix your tools. Afraid there's no fixing you. Ezt megkapta. I know you see me. Oké. I can take her. Jó. You just gonna stand there? To which the boar says. Tudom őket fejleszteni, és már csak ez itt a kérdés. Jó. Na, amit lehet, azt fejleszthetem. Majd, hogyha tudom cserélgetni, akkor jó legyen. Jó, ezt meg már nem tudjuk, mert nincsen faladrótunk. Rendben, nem baj. Hát tudjuk fejleszteni, az alapruhát nem. Amit tudtunk, azt felfejlesztettük. What? You need a carpenter? Szervuszhatom, szia! Hogy vagy és mi újság van veled? Első chat a nézőtől, de durva. Hát ja, most nem nagyon volt mostanában itt Twitch-en stream. Jó, most már füstbombánk is van. Itt tök jó. Vódisszal kell beszélnünk. És akkor elvileg utazhatunk nyugatra. Hogy telt a mai napod? I will move only when the captain said. Én is meg vagyok, hál' Istennek már nem kellett mennem dolgozni, és ezért cseréltük meg Katával a streamet, hogy ma így én streamem, és pénteken meg Kata, mert így nem csak egy órám volt, hanem így nyugodtan tudtam streamelni. Nem végértem hazamelóból, így. You can De stay here. legalább most már Abandoned to the otthon vagy, riffraff? aztán tudsz I think pihenni. not. Guess you're coming with me then. Bocsánat. Ezt még hozzá kell szoknom. Most változott egy picit a setupom. Azt a régi mikrofonom, amit most már ugye Kata használ. Most azt kellett így használnom, mert hát a PS4-ről, ha közvetlenül streameltem, akkor elmosodott a kép. Úgyhogy így most gépről streamelek, úgyhogy a PS4-ről átadtam a képet a gépre, és így hál' Istennek működik is. Jó, csak a fejesemnél működik a hang, de a mikrofon meg nem, úgyhogy így most a mikrofont azt még kellett megcsinálni. Még tök jó, hogy így van plusz mikrofonom itt van, amit lehet használni. Úgyhogy így az eleje egy kicsit ilyen a mai streamnek egész rossz volt, mert ugye elkezdtem PS4-ről, aztán így váltottunk menet közben a gépre még az elején, de sajnos muszáj volt. Jó, szerintem itt minden okés, most már mehetünk kopárfényre. De vannak melléküldetések. Most már menjünk küldetésen? Elvileg most már.
Nézzük meg, mik ezek a mellékküldetések, amik vannak. Csak én már odébb vagyok. Kell az XP. Az itt bent adja. Well, look who's back. No one wants to play strike. Aloy. No? Back for more, huh? Anyone. Another round here? Na még egy sört. Heard you've been Petra busy. mást csinál, csak iszik. As for me, I'm gonna need a few more of these before I get back to the forge. Hát igen. Well, Kellett. things aren't as bad since you got this place running again. But we still got Olven grating the gears about his concession decree. If you don't put that down, I'll come over there and show you how that game ends. Anyway, right now, I'm just worried about those refugees out from Sunfall. To come all this way enduring Forge knows what. Shadow Card refugees. What are they doing in the Daunt? Looking for a new home, I gather. They're camped out by an old trailhead, southwest of here. And therein lies the problem. A Stormbird crashed up on the cliffs last week, and Talon Cleanbrokers had his eye on the salvage ever since. But the refugees have barred entrance. Mustn't interrupt their sun-scorched ritual. Something about finding a twilight path. Huh. Never heard them talk about that before. Yeah, well, these particular shadow cards are an odd bunch, but overall they're peaceful folk. Not that it matters to Talon. He'll crack some heads to get to that salvage. Maybe you could swing by, convince him to set up camp somewhere else? What else can you tell me about the Shadow Carja refugees? Well, they don't call themselves Shadow Carja for one. At least not anymore. They're some other brand of sun-crazed. But whatever side of the sun they're on, they're peaceful through and through. Don't seem to want for nothing except a place to live, pray, and just enough food to keep from starving. So they're just camped outside by a trail, blocking entry to a wrecked Stormbird, waiting for what exactly? Don't rightly know, but I'll tell you this. Should they ever wise up and salvage it, a Stormbird heart is worth a lot. And if they get there first, then by Ostrom law, it's theirs. Not that Tolan Cleanbrokers ever lost sleep over any law-breaking. Who is this Toland Cleanbroker? Just some chuff-huffing pondsman. Got a shop here in town. Lived in Chainscrape since there was a Chainscrape. He and Ulvin go back a ways. Like a pair of coals and a campfire, those two. So Toland works for Ulvin? Ulvin might think so, but Toland scrapes up his own scams. And he ain't the type to let a few refugees get between him and Stormbird salvage. Well, if I'm up that way, I'll talk to the refugees. Try to convince them to move. Much appreciated. They have it rough. Don't need Talon making it rougher. Petra said Talon has a shop here in Chainscrape. I could have a word with him first. Azt nem szeretem, hogy a főküldetés helyett külön ki kell választani a mellékküldetést. Tolanddal kell beszélnünk. Össze is.
elvarázsolják. Nem baj, értjük a lényeget. Hey, I thought you'd left by now. Csak így eladna lehet. Olyan dolgok. Ez az elvarázsolt rész. Oldalról volt minden kezdeni. Jó, nézzük micsoda. Ketté vágják és nyílik szét, ezt nem nagyon tetszett az a rész. De mindegy, torrent elmagítanak ki. Tollam. Ez vagy te. Ja. De van egy kis út, hogyha előbb azt. Stash this away for later. Na beszéljünk tiszta üzlet Hollandban. That's you. The machine hunter that bailed out the Karja. Never heard it put that way before. What do you want? Heard you've been hassling refugees up by the cliffs. Yeah, well, you heard wrong. There's salvage up there. A stormbird. Nailed it myself with a harpoon here in town. Not an easy shot if I do say so myself. It clipped its wing, and it crashed into the old tower up there. Killed it quick. Yeah, so if anyone's hassling anyone, it's the Shadow Karja filth that's blocking the way up to my claim. And you're ready to crack some skulls to get to it? No need. It's a raggedy bunch. Probably all starved before I have to lift a finger. We'll see about that. Oh yeah, we will, won't we? Now shop's closed to Karja lovers. On your blasted way. Maybe I should charge to watch this. Na jó. Kérdés mennyire igaz. Szinte egy viharmodell, egy új szörny, amit fel kéne fedeznünk. Közben amúgy beszélünk itt is, aki adja a melléküldetést, és akkor majd nem kell visszaszaladnunk érte, hanem mehetünk tovább majd arra. Na, élő. Miért nem bírja ezt a sátot átadom? Akkorákat tudok lenni. I'm sorry, I'll be right with you. Okay, I'm not saying it's a bad idea. I'm saying it's overkill. It's a weapon. Kill is the point. Not if it blows the user's arm off. Oh, just stop talking. Gránátot csinálnak. So, you look like someone who's always searching for a new weapon. Hát igen, az nem árt sose. Am I right? Actually, But you're just nuts! I am with a customer! I'm not a customer. I got it! Triple the powder. It'll blow a Strider sky high. Ba-boom. One shot kill. Guaranteed. Maybe I am. Then you are in the right place at the right time, Red! How would you like to be the proud owner of the world's first machine-enhanced, explosive, done in one, machine wrecking, yet perfectly safe, javelin thrower? Kik vagytok Are ti you two ketten? from around here?
Nah, the claim. Dad sent us out west in search of some unknown opportunity. Said we'll know it when we see it. Sounds like you had other ideas. Let's just say that opening another trading post for my parents isn't how I want to make my mark in this world. Szóval így I imagine nyomatják a traveling alone must be nice. gránátkereskedést, meg ezeket. Ez barátodik. So she's your partner? My apprentice and my sister. Mondtam. She's why we're out here. Tudtam, hogy It a was an testvére. incident. Another incident. Involving explosives? Yeah. Boom! And Dad's precious homebrew. He shipped us out the next day. Nagyon lökött a húga. Ami ezt a fegyvert Tell me illeti. more about this weapon of yours. Saw a scroll when I was a kid by some Karja scholar who wandered out west. Had a scary drawing of a Tenakth warrior hunting with a kind of javelin thrower. Effective? Yes. Basic? Undoubtedly. But coming out here made me remember it. And I'm on the brink of vastly improving the tool's archaic design. Whereas I will perfect it. I can use machine parts to enhance the user's throw, increase the projectile's velocity. Well, Boomer here is adamant that enhancing the projectile is better. Namely with explosive tips. Boomsticks. Why not both? That could work. Nem ilyen baj. There's one small snag. I need the parts to make the first working model. Well, for starters, I'll need charger horns. Intact. Yeah, that. Just be sure to shoot them off before the machine goes down. Otherwise, they break. But the real innovation, and keep it to yourself, is a fanghorn rig. Jó. There's a mean one east of here. Öklelő Blow it sky high. szarvast kell keresnünk, és Boomer. szarvait. You get them for me. It's yours. My Megölni, treat. hogy leessenek. You have a deal. Jó. Na, akkor megcsináljuk ezt a KD tábort, és akkor utána meg tudjuk majd ezt is csinálni. De amúgy öklelőszarvasoknak pont itt vannak. Could use shock ammo against that machine. Basszus. Megindul a sorba. Jó. Nem tudom, mennyi kell amúgy. Hopp. Ouch. I can keep going. Fejtartó. Na. Hol vagyunk? Na. Szaros. Ott tűnt. I should have enough charger horns for Della and Boomer now. Just need a rib from that fanghorn we were talking about. Hut! Now!
Ne! Neki ment. Az a baj, ezt nem ad, várjatok, küldetések, melléküldetés, nem megbízatások. Magyar szarvú bordet. Jó, azt igazából azt majd külön kell megtalálnunk. Ezt feltörjük, hogy legyen hátasunk. Így azért azt a 600 métert egy kicsit könnyebb lesz megtenni, vagy legalábbis gyorsabb. Ja, abba az irányba kell menni. Ez annyit a főfeltőt van én menni. Ez ott biztos. Ez is. Aztán gyorsan van. Vagy nem tudom. Those people are under attack. Hey! You up there! Aren't you gonna help? Not my job. I'm just here to keep an eye on things for change spring. We'll need these later, for sure. Not looking good, folks.
More machines on their way. Get to safety. I'll handle the rest. Go, Lakasha. I'll help the Nora. Belassítást kell. Van még itt a gép. All right, Nora. That's the last of them. Better check on the refugees. Guess the show's over. Fölvesszük, és közben már szintet is léptünk. It's always good to have extra. Jó, ezt is kilútoljuk, az eset, azt utána beszélünk. Nakta. Kis fémszilány. Még egy kis szilány. Kell HP. Jó, hát is alkozott van. Elvileg itt mindent főszedtünk. Várjatok, még annyit megcsinálok, hogy képzettség, vadász, és még ez kell, és akkor a távolsági mestert megtanuljuk. De már van ennyi képességpontunk. Hogy festette magát, láttátok? Oké. Három képességpont kell, hogy ezt feljebb fejlesszük. És akkor utána meg még egy. Jó. Majd a többit is, ezt is azért kéne fejlesztenünk. Így azért erősebbek legyünk. Közelharcba is, bár ugye a legtöbbet úgyis a nyílvesszővel csináljuk. Bekészítettél egy bátorság hullámot, a bátorság hullámok rendkívül erős képességek, amelyek azonnal meg tudják fordítani a harcmenetét, törzs fel bátorság hullámsávot, és enged szabadjára ezt a hatalmas erőt. Bátorságot taktikus játékkal szerezhetsz, a bátorság hullámsáv megtelt, aktiválhatod a fegyvertársa megnyitásával. Oké, add fel a bátorság hullám további szintjét, a képzettség fel, a további szegmenseket adja a bátorság hullámsávhoz, és extra esküszöm nem látom fel, hatásokat érhess el. Így. Is it bad, Lakasha? Shh, now. Everything will be fine. Csávónak rip. Is everyone okay? Bruised, but not buried.
Our order will live to see another day. Are you sure about that? We're no strangers to hardship, Nora. We've crossed half the sundom with no more than the clothes on our backs. And as soon as our sun priest returns, our path will be clear. For now, we wait. Well, you're better off waiting somewhere else. Your people need shelter. There's a town east of... Chainscrape. Yes. We know of it. Savohar says it's not suitable for us. Who? Our sun priest. Our order has made it this far thanks to his guiding light. Okay, and where is this Savohar? He went up to the tower to meditate 3 days ago, and he won't come down until the sun shows him the way to our new home. The fallen storm bird is an omen, he said. And of course, it must be. I see. And how long do you plan on waiting for him? Until he returns. Ja. He will return. He must. Ahogy kiderült, már rég meghalt ők meg itt. Jó van, ismerjük meg őt is azért. We are the Order of Twilight. The difference being... When the usurper Avad killed his father, we fled with the Karja in shadow to Sunfall. Our lives there were difficult. Savohar saw our misery, lifted us up, protected us from the corrupt priests and heartless kestrels. When their rule ended, Savohar led us from the Shadowlands. The long night ends, and the setting sun will lead us to salvation, he said. And so he named us the Order of Twilight. We journeyed west in search of a better life. Why didn't you go back to Meridian? Avad is a patricide. We will not kneel to the likes of him. We must walk in twilight to our new home. Savohar will lead us there. There's an Oseram in Chainscrape, Tolland. He wants the Stormbird up there. Yes. He was here just yesterday. A very unpleasant man, even by Oseram standards. He made all manner of threats. But we will not be intimidated. That's all well and good, but he's got friends. Sooner or later, his whole gang will show up. Savohar will come through. He always does. We just need to give him more time. You're out of time, Lakasha. You need to consider packing up and... We won't leave him. And we won't let others disrupt his meditation. Well, they're going to try. Your priest, Savohar. You said he's been up there 3 days? His meditation can't be rushed. So he does this often? Meditating for days on end? Well, it doesn't usually take this long. But he will guide us through. He always has. Sure, but shelter looks like a more pressing concern. Look at yourselves. Those machines nearly wiped you out. And Oseram thugs are watching you, just waiting to strike. You're in danger here. You need to grab Savohar and get out. No. Our situation. This is the worst we've endured. I know we cannot stay here, but without Savohar to guide us, I don't... Let me up there. And I'll convince him it's time to move on. But his meditation... If he hasn't received his vision, he won't follow. At least let me check on him. If he's been up there for days. Yes. Yes, that is sensible, I suppose. Please, be careful. The trail up to the tower is falling apart. Savohar is strong, but it could not have been an easy climb. It rarely is. Let the Nora pass. Szép, hogy kifosztjuk őket is.
Elmentsünk egyet. Biztos, ami biztos. Looks like I should head up. De miért nem engedi? De le tudna csúszni az egész. Part of the ladder. Akasha was right. The trail's in bad shape. Leszakadt a létre. This looks recent. Must have broken off when Savohar climbed up here. Akkor vissza se tudna jönni. Robot nem messze tőlük. I think I can reach those beams if I jump against the cliff. Dyer can make use of this. Ladder must have broken off after Savohar passed through. I need to find another way up. Broken bridge. I might be able to make the jump to the other side. That's a lot of blood. Savohar's? Hát annyira nem sok vér, de azért Must have hurt himself pretty bad getting over the bridge. It's not looking good. Looks like he left a trail. I can follow with my focus. Hát hogy nem azért, de a vér is mutatja már. There's the stormbird. Getting closer. Feltűnő. Hoppá.
machines. Sabahar must have snuck past them. I could probably slip past them. Or take them out. Water looks deep enough down below. Could be a quick way down. Azok az üregelségek. I'm empty. Viszel odáig, amíg... Hát is lehet mindegy. Itt titokban nem. Mindegy körbe megyek. De innen itt föntről egyszerűbb volt velük harcolni, mint lentről. Észrevettek. Hoppá. That's all of them. Mind. Kell majd egy olyan, ami automata lootolás lenne, tök jó lenne. Nem kéne egy egyesével felvenni, csak átnéz.
Összeset felveszi. Mennyi fánk van, nézzük. 191. Ez elég beszédteledik. És amúgy erre jött, el lehetett volna semmi mellettük, de a loot véget azért, nem rossz. Jó. És ittesen keresztül a bokkakon, There's Sabohar. In pretty bad shape. Hát életben maradt. Vissza akarom szedni azt. Take this to your diary later. The true sun above me. The true sun before me. Show me the way this eventide. The true sun above me. You must be Sabohar. The true sun before me. Show me the way this eventide. No. No. The vessel must be empty for the coming vision. You don't need a vision. You need medical attention. On the way up, I saw parts of the trail had given way. Is that how you hurt yourself? My pain. All part of the ritual. You're hurt bad. And your people are running out of time. Staring at the Stormbird isn't solving anything. You don't understand the omen. It fell here at the peak. I just need to see the twilight path. And my people will find their home. De itt van élő. Nem tudom, hogy beszélgessünk-e vele. Eléggé fogykosnak tűnik az öreg. Listen, Lakasha is doing the best she can down there, but machine attacks, angry Oseram. The Order is scared, Savar. The last rays of eventide will burn away their fear. I don't think so. What do you think's gonna happen here? If you sit long enough, the sun will show you something? A path to a new home. The fallen machine can only mean that the storm has passed. Salvation is at hand. Or some Oseram shot it, and it hit an old tower. Look, I think you punctured a lung. You can't heal it with prayer. The sun will provide. Mondom, az ilyen papok amúgy annyira fogyatékosok, meg... I'd be more concerned about losing blood. Belső vérzése van, de Your people are worried about you. They need shelter. Nem kell nekem segítség, aztán... Show me the way. This eventide. So you've been staring at your salvation this whole time. Gotta get over to that Stormbird. Grab its heart. Jó.
Hogy jutok el? Meg tudok oda forni. Akkor meg az. Megy. Csinálunk egy gyors mentést, hogy megy ide. Jó. Stormbird heart is valuable. Enough to feed all the refugees waiting below. And his answer is sunstroke and a prayer? Why does every priest I meet think blind faith is the answer to everything? Merit. Jó. Eddig jók vagyunk. The Osram that was watching the refugees probably went to get Tolland. I gotta get them out of here before he comes back. Értem. Ne! Rossz gomb. Hello? Looks like some kind of lens. Guess I'll keep it for later. Jó. Visszamenni. Jó. Nem, várjatok. Voltak egy kis problémák így a képen, mindjárt. I bet a cook can do something with this. Ne. Mász föl. Ne legyél lüke, Eloy. Légy szíves. Be lehet gyűjteni a növényeket, meg minden. Ez itt majdnem elmaradt. The order should be able to afford with his heart. Some food and a change of clothes wouldn't hurt. Várjatok egy picit. Arra indítom a klienst. Mert vannak átviteli problémák. Meg tartunk egy rövidke kis szünetet, mert a kislányom felkelt. Úgyhogy mindjárt jövünk vissza. Egy
pillanat. Megyek aludni, további jó játékot, jó ét. Rendben adtam, köszi szépen, hogy benéztél. Jó éjszakát, szia! Egy fél pillanat, srácok, és jövök vissza.
Vissza is tértem, bocsánat. Jó. Szabahárhoz vissza kell térnünk. Savahar? How you holding up? I need to get back over there. Nagyon rosszul van. Savahar? Meghalt. Meghalt. I guess you did the best you could. Rest easy now. I'll make sure your people are safe. I should let Lakasha know. And give her the Stormbird heart. Tök egyszerű lett volna, ha erre jön. There's Talon. The thugs. Don't make this difficult. Oh, what a huge boy. Várjátok, milyen pici? Jó. Na jó. I'm a generous gent. So I'll give you one more chance to make it easy on yourselves and clear out. We won't let you pass, Asaram. If you choose bloodshed, that's on your conscience. Ain't it just like the Karja to make things harder than they have to be? Okay, boys. You heard her. Get your consciences ready. Hold on now, Tolland. You again? Listen, I'm all out of patience here. I clipped that Stormbird's wings. The salvage is mine. I don't care who gets in my way. Nora savages or Shadow Karja fleabags. I'm taking it. Aki kapja marja. Az a baj, ha harcosan állunk hozzá, akkor tudjuk, fight lesz belőle. Logikusan észérvekkel nem fogunk ellene győzni.
Azon már túl vagyunk. Okay, so you clipped the Stormbird. But it's brought you nothing but trouble since. Refugees, squabbles, me. Might be hard to swallow, but it's time to cut your losses, don't you think? Come on, boss. It's not worth it. Okay. You win. Hey, I'm doing fine. I don't need that salvage anyhow. But these people need all the help they can get. Come on, boys. Back to Chain Scrape. I need a drink. Na. Aloy, again, we thank you. You're welcome. Now take this heart. Use it to buy food, clothes, shelter for your people. Maybe even land to build a new home. This is... Salvador must make these decisions. No, I'm sorry, Lakasha. Savahar isn't coming back. He's gone. I know it's hard, but your people need a leader now. Hát igen. Go to Chainscrape. Talk to the forge woman there, Petra. Give her the Stormbird heart. Mondd meg, hogy én küldtem. She'll look after you and your people until you can get back on your feet. Find your path. I'll do my best, Aloy. What choice do I have? Here, please accept this. It is modest, but I hope it helps in some small way. To Chainscrape, then. Mit kaptunk? Kíváncsi vagyok. Na most erre kíváncsi. Szajkó vigylacsontja, mókus írha, keleti vadborda, asszestést felad a karrier tudós. Jó. Na. Van még egy mellékküldetésünk. Vagyis megbízatásunk, bocsánat. A harci veremből láncmarásom volt egy. De beszélünk el a veremmesterrel. Egy szarvú bordát, na várjátok. Hát gyorsabb lenne innét levenni. Ha már itt vagyunk, ugye beszélnünk kéne a veremmesterrel. There she is, the reigning champion. You back for some training? Nem akarom gyakran. Kihívás sincs. Okay, that's all for now, I think. Good luck out there. Yeah. 2 képességpontom, most nézem. Sáram kell ehhez. Jó, majd. Hoppá. Legyen ez.
fontos, amit kihozhatunk. Ez is jó, tárlista. Miért plusz teher, füstbomba, plusz nyersanyag. Mindent is elraktározunk, aztán majd kiderül, mik lesznek jó és mi az, amit nem használom. Ezek ugye festéknövények, ugye be lehet festeni majd a ruhákat. Getting that power cell could help. Acid could work against that machine. Somewhere else. Now's my chance! El tudom szedni. Nem szedem szét. Még ki tudja. Ezt valamikor jó lesz.
I'll put these in my pack. Okay. Where's the finger? Gonna have to take it down to get its rib. Got everything I need for Dell and Boomer. Now, to see about that weapon of theirs. Jó, ez is megvan. Ezt is kilútoljuk. Még ott lent van egy elég fontos láda, mert lilás volt. Azért van kék is meg. De ezt ki kell. Gyorsan visszautazunk a táborba, és akkor készen is vagyunk. I know that look. You've got all the parts, haven't you? Here you go. Outstanding! I only need a few minutes to finish the prototype. I'll take the version that won't blow my arms off. Thanks. Hi. So did you blow up any machines to get the parts? Or any bandits? You really like explosions, huh? Here we go. With the boomsticks? Oh, you betcha. Is it safe? Probably. Can I have one? No! Oh. 'Cause we're gonna make you something even better. Ba-boom! Jó. A tüskövető erős lövedéket lő ki, melyek nagy távolságból is sebzik az ellenfeleket, hosszú előkészítése ideje miatt alacsony a tűzgyorsasága, és nem lehet használni ugrás vagy googolás közben. Így tüskéket teljes megfeszítésre kell eldobni, hogy átüssék a páncél.
is meg legyen. Aztán majd növekszik. Jó, nem visszamentünk a távoltűzhez. Nem tenni egyet. Aztán lassan már 8-as szintek vagyunk, úgyhogy... Na, végzünk egy gyors mentést. A valaki szia, hátul van, szemed úr. Hátul is van, de ez titok. De amúgy szia, hogy vagy, és mi újság van veled? Jaj, eredetileg most szerettem volna pont lelőni a streamet. Most már így, hajnal egykor már úgy voltam vele, hogy így egyelőre ennyi elég volt. És már belegondolva, hogy 8-tól azért elég szépen haladtunk. Kilátópont, torony. Vannak egy-két ilyen érdekes helyek. És mindent nem is jártunk be. Minden ilyen melléküldetés, meg mindent feloldjunk a térképen. De most már az alapvető küldiket így, amik eddig elérhetők voltak, azokat megcsináltuk. Szóval majd ezeket a kérdőjeleket legközelebb megnézzük. Aztán utána megyünk át a következő mapra. Hát ha lesz még ilyen melléküldetés, amiből tudunk egy kicsit boostolni magunkat. Legalábbis nem lenne rossz. Ismeretlen menedék. Hogyha azt is meg tudjuk nézni, akkor lehet, hogy majd lesznek dolgok. Aha. Jó. Délután lencse. Addig csak ezt tudtuk összeszedni. Jelenleg úgy állunk, hogy 6,45% a játéknak, 3 főküldetés, megvan, 2 mellék, 3 megbízatás. Gépterületek 6 szkennert. Hoppá. Egy harcverem. 71 gépet öltünk meg, ebből 28 volt üregásó, 26 gyűjtegető, 3 öklelő, 3 magyar szarvú, 10 sört és hátul, meg egy siklófog. Azért az nem rossz. Nem rossz. Gyűlnek szépen. Lábhol. Nem tudom, hát végig megnézhetjük ezeket a pontokat még itt fönt. Gyorsan legalább az északi rész meg legyen. Olvin can't just ignore us like this, can he? We almost... I see you all made it back. Hammer and tongs. That they did, Huntress. They tell me you blasted through the problem. Lokuf here came back trembling like a twig. Hey! What's important is everyone made it out. No thanks to Olvin. Have you talked to him yet? We're on the waiting list.
doesn't have the guts to face all of us at once. We need to stick together, in case he decides to send his goons over. You're all banged up as it is. I can deal with Ulvund. You don't need to stick around. We know, you old hammer. Just stay safe. Mondod, tényleg el kéne intéznünk. És valahogy muszáj lesz. Kiktak fent a játékból. Hát olyan, át tudom. Viszont valamit csak átláttam. Jó. Csak lemegyünk, megkeresnem valamit. Maybe I should just go back to the phone. High time you made up your... Azt hittem, sikerül. Brigadét ki lehetett rá. Na, így van. Hopp, egy pillanatra elment. Tudom, egy picit hátradőltem, így nem nagyon látszottam a facecambe. Csak hogy kényelmesebb volt. Föl kell másznom teljesen. Azt az óriás turvamadarat bakker. Meg kellett volna próbálni beszkennelni. De majd vissza kell mennem. Ha még ott lesz. Ouch. Semmit, olyan sűrűen van, hogy egyszerűen nem látok itt sem. Ouch. That. Bet a diner would be interested in this.
Ezt azért csak kilőttem. I don't think I can get past them. Guess I should leave it for now. Not much I can do about those vines for now. Jó, de legalább az is tudjuk, hogy van itt. Szóval egy fémvirág van itt. Hogy lakok élőhelyen a szélbe. Ez nagyon tetszett. Jó. 320 méterre van itt valami. Azért lesz jó, mert hogyha sikerülne majd a fémvirágot is szétszedni, akkor legalább tudjuk, hogy mi van itt. Aha. Jól eltávolodtunk. Ezek így be lesznek oldva, ezek a tábortüzek. És bármikor tudunk majd gyors utazni. Várjátok, ezt nem az alaptábor volt, de én itt kezdtünk. I'll have to find a cauldron out here to learn how to override that. Te sajnos nem fájtani. Give up the hunt soon enough.
Aloy, fel tudsz oda mászni. There we go. Bocsánat. De A. A játék zenéje. Made it. And there's another one of those devices. A lens. Figure out what to do with it later. Jó. Na ez is megvan. De még itt azért vannak kérdőjelek. Rögtön 3. Machine in there. Ó, ez is egy ilyen kis tábor. Fegyver nincs, de...
Watch your back out there. Kis tábor. Nézzük, tudok kell valamit fejleszteni. Aha. Szint és 3-as szint is megvan. Szevaszt, ezt is meg kell fejlesztenem. Nézzük az utolsót. Öklelőszarv. Ez kellene. Kell majd még mókus. Meg róka, meg minden állat. Majd ezeket is jó lenne összeírni. Zöld csillám kell hozzá. Really? There's nothing you want? És csak ennyi. Azt hittem lesz valami izgi még itt. Még egy verem vagy ilyesmi. Get this from my stash when I need it. Jó, nem baj, nem baj. Következő. És megnézhetjük. Aztán a északi rész az ki van maxolva. Jaj, a hátas. Mindenképp csak lóháta. A kérdés az, hogy itt fog történni.
méter. Hát amúgy lehet itt a bőrből. Fel lehet tudom menni. Stay here. Az a baj, hogy ha itt nem tudom felmenni, hát nem tudom honnan tudnám. Még talán innét. Abból az irányból meg. Megnézzük, megnézzük. Nem tudom mennyire lesz még biztonságban. Ajaj. Ajaj. Backi. Jó. Ez így nagy gáz. De nem szabadott volna beesnem, mert nem lehet képni.
Mostól is van. Hát kénytelen vagyok. Ide visszautazni. Valahol biztos fel lehet mászni magad. Szóval egy bármi volt itt. Szóval ez olyan mélyen van, ami itt van. Jó. Akkor ezt hagyjuk.
ide majd még vissza kell jönni. Nem tudtam, hogy ezt a búvár rész is lehet fejleszteni, a víz alatti rész, de kell. Kell majd ezt is fejleszteni. De legalább ezt is tudjuk, hogy itt mi van. Ez meg egy elkijárat. Jó. Ja, viszont annyi lesz, srácok, hogy ide-vissza utazunk gyors utazással. Mentünk és a streamet lelőjük. És jó az. Mert most már kezdem érezni, hogy fáradt vagyok, így 1:30 magasságában. Úgyhogy ja. Szerintem végül is lényegét tekintve már szinte mindent megcsináltunk itt. Valahogy majd Ulvundot kéne eltakarítanunk a városból. You might have beaten me, but you're still welcome to keep training. What do you say? Okay, that's all for now, I think. Good luck out there. Bocsánat. Olvin must be. Next thing I know, I'm running around naked with an apple in my mouth and an arrow sticking out of my head. Ow! Careful there. Olvin can't just ignore us like this, can he? We almost died because of him. Have you seen us? What are we supposed to do? Have Arnold throw his crutch at him? Bocsánat. Back on the payroll. We got a Nora stepping on any toes, you rascals. Jó. Na. Ez megvan. Legközelebb megkeressük, hogy pontosan hol van az a rend, meg ott maradék.
izéket megcsináljuk, megnézegetjük. Nem tudom, hogy ide majd visszajöhetünk-e. Bár gondolom csak vissza. Itt uté lesz majd valami veremmester kopárfénynél. De majd ezeket előbb meg kell csinálni. Viszont azt majd legközelebb. Szóval, fiúk, lányok, hölgyek, urak, nagyon szépen köszönöm a figyelmet, remélem tetszett a mai stream, hogyha igen, akkor ne felejtsétek el dobni egy lájkot, illetve ha nem tettétek volna még meg, akkor pedig iratkozzatok fel a csatornámra, hogy ne maradjatok le a további streamekről, illetve videókról. Így majd mind majd Youtube-on. Youtube-on csak simán Hunter Cry-ként találhattok meg. Ha nézőknek megüzenem, hogy itt Twitch-en Hunter Cry 16-ként találhattok szintén meg, de amúgy lent a leírásban ott van a link, és akkor ott onnan keresztül be tudtok követni, és akkor tudtok jönni, hogy itt is nézzetek, és támogassatok. Tudja, ez a mostani volt, majd jövő hét pénteken lesz kint. Úgyhogy mi meg majd hétfőn, jövő hétfőn fogunk legközelebb találkozni. Úgyhogy srácok, köszi a figyelmet, legyetek nagyon jók, pihenjetek sokat a hétvégén, holnapra még mindenkinek, azaz most már a mai napra, így péntekre mindenkinek kitartást. Úgyhogy találkozunk legközelebb, addig is pedig sziasztok! But it's too late now, I remember you and me, and how careless we could be. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb, we would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us, like a good drug, never run off. We hook up in my car, drive it so far, play your guitar, you'd show me your art, let down our guards, think with our hearts, stare at the stars, we were never apart, drinking too young, way too much fun, out in the sun, or in when it's gone, took you to prom, dance to our song, dance all night long till the lights come on. How careless we got. It's too late now, I remember you and me, and how careless we got. It's too late now, I remember everything, and how careless we could be, and how careless we could be, and how careless we could be. Nights, long fights, it felt right, we were alive, we would go out, we were so loud, we were so proud, we had no doubts, weekends and weekdays, we'd spend our own way, we were careless, we were fearless, we were reckless, time was precious. We loved to waste time, whiskey